Szóval mindenkit nagy szeretettel üdvözlök a Szombati Nagykönyv-gyűlés 8. alkalmán. A 4. lépésnek a második része a témánk ezúttal, ami a félelem és a kapcsolatok listát jelenti. És nagy hálámmal is szeretettel üdvözlöm Lawrie C társunkat Kanadából, hogy megossza sok-sok tapasztalatát ezzel a lépéssel kapcsolatban. So, the warmest welcome to Lawrie C, our speaker today from Canada. Lawrie, thank you very much for joining us again to share your experience, strength, and hope about the second part of step 4, based on the big book, which means the inventories about fears and relationships. So take it away. Thank you very much. It's a privilege to be here. Last time we talked about resentments and how they create in our minds the understanding that we have 4 character defects. Nagy öröm itt lennem, köszönöm szépen. És akkor visszatérek oda, hogy legutóbb a neheztelésekről beszéltünk, és arról, hogy hogyan visszavezethetők ahhoz a 4 alapvető jellemvitához, ami a magunkat képezi. We have to remember that a resentment means anything that is on your mind. It's not just anger. Nagyon fontos azzal tisztában lennünk, hogy a neheztelés alatt bármit értünk, ami foglalkoztat bennünket, nem csak a haragról szól. Some resentments can also be, or some fears can also be resentments. Many fears are also resentments, therefore. Például nagyon sok félelemnek a mélyén a neheztelés van ott. And you would have written them down as resentments before we even get to the fear part of this inventory. És gyakran az történik, hogy elsősorban neheztelésként írjuk le őket, és csak utána hatunk ezeknek a mélyére, mire felfedezzük, hogy ott a félelem. That would come under the heading of principles that the big book says we write down that we resent. Ez az alatt a címszó alatt sorolódhat fel, amit a nagykönyvben az alapelvek vagy az elvek szóval illet, ami itt szerepel, és ezek felé is táplálhatunk nehezteléseket. So, writing down, I am afraid of relationships is a resentment. Hát például, ha azt írom le, hogy félek a kapcsolatoktól, ez voltak éppen egy neheztelés. When we go through the resentments, as we did last month, we ultimately come to the conclusion that we are suffering from 4 character defects in relation to each one of the things that are living in our mind. És miután mire végigmegyünk a felsorolt nehezteléseinken, ahogy a múlt hónapban ezt át is néztük, eljutunk arra a következtetésre, hogy bármi is foglalkoztat bennünket, azzal kapcsolatban valamelyik a 4 alapvető jellemhibánkból működik. In this next part of step 4, the big book tells us how to deal with each one of these character defects. A 4. lépésnek ebben a következő részében a nagykönyv arról ad iránymutatást, hogy hogyan járjunk el, vagy hogyan bánjunk ezzel a 4 jellemhibával. And the first one we will be dealing with is fear, which is the last of the 4 character defects, but the first one we will be dealing with. Előre vesszük most a félelmet, ami a 4 jellemhiba közül az utolsó, de mégis most először ezzel fogunk foglalkozni. And the next 3 character defects of self-will, dishonesty, and self-seeking will be dealt with in the relationship part of the inventory. És aztán a másik 3 jellemhiba, nevezetesen az önzőség, az őszintétlenség és az én központúság, az a 3. leltárban fog szerepelni, ami a kapcsolatokról szól. In both of these sections, the ultimate question will be, what kind of a person would we want to be if we lived according to what we deeply believed in?
Mind a két részben, amit most tárgyalni fogunk, az alapvető kérdés az, hogy milyen ember is szeretnék lenni, hogyha a legmélyebb hitrendszerünk szerint élnénk vagy élném az életemet. Tehát azt szerint élnék, amiben igazán hiszek. If a resentment is the past didn't go the way I wanted it to, then a fear is that the future won't go the way I want it to. Hogyha a neheztelés arról szól, hogy a múlt nem úgy alakult, ahogy én akartam, akkor a félelem ezzel kapcsolatban az lesz, hogy a jövő sem úgy fog alakulni, ahogy én szeretném. Once we deal with the past and the future, we can now learn how to deal with the present by relationships. És hogyha elrendeztük a múltat, és elrendeztük a jövőt, akkor végre megérkeztetünk a jelenbe, hogy hogyan bánjunk a jelennel, ami a kapcsolatokban manifestálódik. So, Derek, could you put on the first form that we dealt with last time, please? Úr, kérlek, hogy vetítsd ki a múltkori első táblázatunkat. So this is what we talked about last month. Ugye erről beszéltünk a múlt hónapban. I can't read the first one is the person who abused me, is that right? The first, yeah, who abused me? Yes. I believe that I can do something. So let me just see. Do you see my, just a minute. Can you see my mouse? Azért jelennek. Can you see my mouse move? No. Can you see me draw a line? Yes. Okay. A vonalat tries igen. All right. So we'll deal with this one first. Hát akkor először ezzel foglalkozunk. So we'll deal with this one first. Over here, let me just clear this, just a minute. Over here, we looked at all the reasons why this is on our mind. De itt ebben a szekcióban felsoroltuk megvizsgáltuk azokat az okokat, amik miatt ez a neheztelés foglalkoztat bennünket. Over here, we figured out how much this stands in the way of our being able to think. A második karika az azt jelöli, hogy milyen mértékben akadályozza a gondolkodásunkat ez az ügy. Because everything that happened affects all of these different parts of our mind. Mert hogy ami történt, az hatást gyakorol a különböző részeinkre. Okay. Here, in this column, we dealt with the people who did terrible things to us or to others and worked out a way to put their part away from us. Ebben az oszlopban azokkal dolgoztunk, akik szörnyűségeket követtek el ellenünk vagy mások ellen, és igyekeztünk eltávolítani mindezt önmagunktól, a saját részünktől. We didn't have to do this for every person, but only for people who hurt us or hurt others. Ezt nem mindenkinek az esetében kellett, hogy megtegyük, csak azoknak az esetében, akik bennünket vagy másokat bántottak. We have to learn to treat them as sick people who have done things that take them away from being part of humanity at its best. Meg kell tanulnunk ezekre az emberekre beteg emberekként tekinteni, mivel olyasmit tettek, ami valahogy itt kiveszi, vagy eltávolítja őket az emberiség azon csoportjából, aki a tőle tehető legjobbat akarja. And here we have the four, and then in the fifth column, or the fourth column, we have the four character defects that showed up. És a negyedik oszlopban pedig láthatjuk a fölmerülő 4 jelenhibát. And one of them is fear. Ezek közül az egyik a félelem. And could you scroll down or up or just in other parts of the document?
the next part of it? De Dori, kevet mozgasd. Yeah. Thanks. Here is the fear and the fear and the fear. Ugye itt vannak a félelmek. Okay. Now it's time to deal with fears. Úgyhogy akkor most kezdjünk el dolgozni a félelmeken. The big book says that the fear paralyzes us. A nagykönyv úgy fogalmaz, hogy a félelem megbénít bennünket. And when we are paralyzed, we don't know what to do. És amikor megbénulunk, akkor nem tudjuk, hogy mit tegyünk. We will see that the way we deal with fears in the big book allows us to separate what we can do from what we can't do. És azt látjuk, hogy a nagykönyv azt mutatja meg, hogy amikor a félelmekkel dolgozunk, akkor szét lehet választani azt, hogy mi az, amit képesek vagyunk megtenni, és mi az, amit nem. Even though Alcoholics Anonymous first accepted the serenity prayer in the 1940s, the fear part is the serenity prayer done in depth. És hát, habár az anonim alkoholisták az 1940-es években kezdte el használni és elfogadni a lelki béke imáját, de a félelemben való munka az igazából a lelki béke imájának egy elmélyültebb, igaz, elmély változata. So ultimately, we answer our fears with the question, what can't we change? What can we change? What should we do? És hát a félelmeinkre végső soron 3 kérdés a válasz. Az egyik, hogy mi az, amit nem tudunk változtatni, mi az, amit meg tudunk változtatni, és mit kell tennünk. The section on fear is very short in the big book. A félelemről szóló rész az nagyon rövid a nagykönyvben. And the instructions are very simple. És nagyon egyszerűek az instrukciók ezzel kapcsolatban. So Dory, could we now have the fear form put on? Dori, jöhet a félelem lista. So this is the fear form that was developed by a member of Alcoholics Anonymous and gifted to Overeaters Anonymous people. Szóval ez a félelemről szóló leltár, amit az A-nak egy tagja dolgozott ki, és odaajándékozta az OA-nak is. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6 columns. 6 oszlopot látunk benne. And for each of those columns, we fill out each of those columns first before we go to the next. És itt is érvényes az, hogy föntről lefelé haladunk, tehát mindig az adott oszlopot kitöltöm, mielőtt tovább lépnek a következőre. So the first one is, what is my fear? Az első oszlopban az, hogy mitől félek, szóval. The second is, why do I have the fear? What are my reasons for that fear? A második oszlopban, hogy milyen félelmem okai. The third and the fourth columns are the simplest of all. A harmadik és a negyedik az végtelenül egyszerű. Was I relying on myself or on infinite God? And the answer is always going to be myself. I assume that's the right thing I just did. Yes. Szóval, hogy a harmadik oszlopban az a kérdés, hogy a végtelen Istenre, vagy a véges önmagamra támaszkodtam, és hát azt gyanítom, hogy itt zömében, vagy szinte mindig a véges önmagamra lesz a válasz. And the next one is, did it work? And the answer is always going to be no, because if it worked, I wouldn't have the fear. A következő oszlopban pedig az szerepel, hogy működött a saját magamra való hagyatkozás, a válasz pedig mindig nem lesz, mert hogyha igen lenne a válasz, akkor nem szerepelne a félelem listámban. The fifth column is to say this fear prayer. Az 5. oszlopban elmondjuk a félelemre vonatkozó imát. And the sixth column may be more difficult to fill out, but it is the essence of what we are doing here. A 6. oszlopot viszont nehezebb lehet kitölteni, de ez az essenciája annak, amit mi most itt vizsgálunk, vagy minek teszünk. But I'll do each one
in order. De sorba végig megyek rögtön. So let's start with column 1. What am I afraid of? Nézzük az kit, amit a film. For if you remember what we did last time, there was fear of intimacy. Ugye, hogyha fölidézzük a múltkori alkalmat, ott volt az intimitástól való félelem. The next one was fear of betrayal. Well, I don't know if it came out, but we'll put down fear of betrayal. És aztán, ami nem tudom, hogy előjött vagy nem, de hogy azt fogjuk beírni a másodikként, hogy az árulástól, elárulástól való félelem. The next one we can put down is I will always be alone. A következőben beírhatjuk azt, hogy az örökben egyedül maradok. And the next one we'll put down was bad things happening to good people, including me. És az utolsóban pedig azt, hogy a jó emberekkel, rossz dolgok történnek a jó emberekkel, de nem is. Now, all of these came from what we did already, but let's add one more fear that doesn't come up, fear of death. Ez az első 4 félelem, ez mind az eddigiekből merült föl, de írjunk be még egy félelmet, ami nem jelent meg, de fontos, ez a halálfélelem. I just want to point out by doing that sometimes we don't think about our fears, but we still, so they're not resentments, but we may still have them. Ezzel azt akarom kihangsúlyozni, hogy megeshet, hogy nem neheztelésekből bontakozik ki, vagy találok rá egy félelemre, de attól még ott lehet bennem a félelem. Most of us have fears that don't live in our mind all the time, but we have them. A legtöbbünkben ott vannak azok a félelmek, amikre nem gondolunk folyamatosan, tudatosan, de attól még bennünk vannak. We might be afraid of crime or being hurt on the streets of our city. Például félhetünk attól, hogy valamilyen bűntéri áldozatául essünk, vagy megtámadnak bennünket a város utcáin. We may be afraid of being closed in, claustrophobia. Mert lehet, hogy éppen klausztrofóbiánk van, és attól félünk, hogy bezárnak bennünket valahova, vagy beragadunk. We may be afraid of heights. Vagy éppen a magasságtól, téri szemben. But fear of death is as good an example as any. De a halálfélelem az itt most példaként tökéletesen megteszi. It's very important to list all the fears that you have, even ones that you think are silly. Nagyon fontos, hogy egytől egyig soroljuk fel a félelmeinket, azokat is írjuk le, amikre azt gondoljuk, hogy butaságok. Just as an example, scratch that. The second column is why do I have that fear? Jön a második oszlop, hogy mik a félelmem okai, miért van bennem ez a félelem. And here we would put down in very short form the different reasons we have that fear. És így nagyon tömören leírjuk a különböző okokat, amik a félelmény mögött vannak. What I have discovered is that when I write down the obvious reasons, other reasons not so obvious come up. Én azt fedeztem föl, hogy amikor leírom a nyilvánvaló okokat, akkor az elvezet oda, hogy nem olyan nyilvánvaló okok is a felszínre jönnek bennem. Also, as we will see, there will be relationships between different fears where they cross over to each other. És aztán azt is meg fogjuk látni, hogy mindenféle kapcsolatban is állhatnak a különböző félelmeink, amúgy így összefonódnak. So in the first, second column under intimacy, we can put down fear of betrayal. Ugye jöhet a második oszlopban az intimitástól való félelem mellett az elárulástól való félelmet. Okay, we can also put down fear of physical harm. Ide írhatjuk azt is, hogy félek attól, hogy testi bántalmazásért megsérülök. I would list each one separately. Mindegyiknek egymás alá írnám.
If it's easy to do, if it's not, it's not important. Hogyha ezt könnyen meg tudod tenni, Dóri, hogyha igen, akkor tedd meg, hanem akkor így is jó. Not worth it. All right. I'm just trying to think. Fear of breaking down, fear of emotional breakdown. Tehát itt ide jöhet az is, hogy félek attól, hogy összeomlok. Shame and guilt. Így jöhet a szégyen és a bűntudat. I'm sure other people could think of other things to put down, but that's good enough for now. Biztosra veszem, hogy másoknak más is eszébe jut még így a listába, de ez most így elegendő lehet. Next one under fear of betrayal. Jöhet az elárulástól való félelem. I can't trust anyone. Képtelen vagyok bárkiben megbízni. Nem bízom senkiben. Anytime I trust someone, I get hurt. Mindig fájdalom lett a vége, ha bárkiben megbíztam. If it happens again, it will be the end of me. Többször nem bírom ki. Again, I'm just giving ideas, but other people would put many other things down. Most megint csak én ötleteket dobok be, mások mást írnának. And what's the next one? A következő, I will stay alone forever. Okay. So under that one, we will say, I want to have people around me. Ide jöhet az örökre egyedül maradok menni, hogy azt akarom, hogy legyenek körülöttem, legyen társaságom. I want to share my life with someone. Meg akarom osztani az életemet valakivel. And here is something that might come up that one couldn't predict. És akkor lehet, hogy feljön itt valami, amit nem lehet így előre megjósolni. I am not worthy of having a relationship with anyone. Hogy nem vagyok méltó arra. Nem vagyok méltó a párkapcsolatra. Sometimes when we write it out, we come up with new ideas that we might not have thought of in the first place. Amikor mindent leírunk, akkor felmerülhet meg bennünk olyan gondolatok és ötletek, amik elsőre nem jutottak volna az eszünkbe. Is the next one bad things happening to people, including me? It always happens. A következő, hogy rossz dolgok történnek jó emberekkel, lehet írni, hogy mindig ez történik. If anyone wants to come up with ideas, I'm happy. I'm just trying to think. Hogyha valakinek van ötlete, akkor ne tartsátok vissza, próbálok gondolkodni. I think that bad things should happen to bad people, not good people. Szerintem, szóval ugye a rossz dolgok, a rossz emberek érdemelnek rosszat, a jó emberek jót érdemelnek. I live a life of fear that something bad will happen. Folyton attól félek, hogy valami rossz történik. I don't deserve anything good. Okay, I don't deserve anything good. Thank you. Például, hogy nem érdemlek jót. That's great. And my fears paralyze me. Megbénított a félelmem. And then we'll go down to the next one. És akkor arra I did this and I found my own thinking very interesting to me. Ezt én is végig elemeztem, és hát, hogy nagyon-nagyon érdekesnek találtam azt, hogy milyen gondolataim voltak ezzel kapcsolatban. I put something like this down. Valami ilyesmit írtam. I won't know what happens after I die.
Nem tudom, mi történt a halálom után. People who love me will be grief-stricken. A szeretteim gyászolni fognak. It's not death so much as how I die. Nem is azzal a lényeg, hogy meghalok, hanem hogy hogyan. I am afraid of suffering pain and degeneration. Félek a fájdalomtól és a leépüléstől. So this is just an example of the kinds of things we would write down. Ezt most ugye példakedvéért soroltam fel, ilyesmiknek idején. All right. Let's go up to the top if we can. So for each one of these, the question is, were we relying on infinite God or our finite selves? And of course, the answer is always finite selves. Ugye a következő oszlopokban az a kérdés, hogy mindegyikre vonatkozóan, hogy kiben bíztam, a végtelen Istenben, vagy véges önmagamban, mindig az utóbbi a válasz. Now, for me, I don't have a God at all in the normal sense. Én a hagyományos értelemben vett Istenben nem hiszek. I have deep human values as my higher power. Az én felsőbb erőmet mély emberi értékek alkotják. So I have to translate a bit to make it make sense to me. És nekem itt be kell üzemelni valamifajta fordító programot ahhoz, hogy tudjam értelmezni a dolgokat. And going through resentments, the question I ask myself is I'll stop there. Szóval ugye, amikor a félelmek vagy a neheztelésekkel dolgozom, akkor azt a kérdést kell megvizsgálnom. Am I relying on what I most deeply believe in, or am I relying on what I want? Vagy arra támaszkodom-e, arra hagyatkozom-e, amiben mélyen hiszek, vagy a saját akaratomat próbálom keresztül vinni. And that helps clarify the issue for me. Nekem segít tisztán látni ez a kérdés. But for other people who believe in an infinite God, as that deity is described, then the question makes sense also. De azok számára, akik hisznek egy végtelen Istenben, ahogy ez az Isten megfogalmazódik, azoknak értelmezhető így ez a kérdés. So in any case, we are still relying on ourselves and not on what we believe in. De a lényeg az, hogy a véges önmagunkra támaszkodunk, nem pedig arra, amiben vagy akiben hiszünk. And so we go down and we just say, no. And then you don't have to, just go back up, yeah. Szóval, hogy megint sorolni. Okay. And then, did it work? And the answer is always going to be no, because we have the fear still. És akkor a következő oszlopban működött ez a dolog így, mindenhol nem a válasz, mert itt a dolog a félelem listánkban. And then the big book says, we ask him to remove our fear and direct our attention to what he would have us be. És akkor a Nagykönyv úgy fogalmaz, hogy Istenem, kérlek, szüntesd meg a félelmemet, és irányítsd figyelmemet arra, hogy szándékaid szerint milyen legyek. Not what he would have us do, but what he would have us be. Nagyon fontos, hogy nem, hogy szándékaid szerint mit tegyek, hanem hogy milyen legyek. So for each one of these, we say the prayer. Ez minden egyes sorban elmondjuk az imát. So for instance, I would say for this one, I would say, God, please remove my fear of intimacy and direct my attention to what you would have me be. Ez például az első sor tekintetében úgy mondanám az imát, hogy Istenem, kérlek, szüntesd meg az intimitástól való félelmemet, és mutasd meg, hogy szándékaid szerint milyen legyek. And for this one, I would say, God, please remove my fear of betrayal and direct my attention to what you would have me be.
A következő sorban Istenem, kérlek, szüntesd meg az elárulástól való félelmemet, és mutasd meg, hogy szándékaid szerint milyen legyen. And you say it all the way down. És végig minden sor tekintetében elmondjuk az imát. But you name the fear in the prayer. És megnevezem, vagy legalábbis én megnevezem az adott félelmet az imában. I find that naming the fear during the prayer helps me focus on each fear. Én azt tapasztalom, hogy azáltal, hogy konkrétan megnevezem az imában az adott félelmemet, ez segít rá összpontosítanom. Now we come to the most important column, which is this column. What would my higher power have me be? És akkor jön a legizgalmasabb oszlop, ami úgy szól, hogy a felsőbb előtt szándékai szerint milyen meg kellene lenned. For some of these, the answer may come very quickly. Bizonyos esetekben nagyon nyilvánvalóan megérkezik a válasz. For others, it may take step 5 to have that, to work with the person you do step 5 with, to come up with an answer that makes sense. Aztán vannak olyan témák, vagy olyan félelmek is, ahol kifejezetten az 5. lépésre van szükség, vagyis arra, hogy azzal, akivel megosztod a lelkáradat, átdolgozd ezt, hogy megírjanak a válaszok. So for each one of these, I encourage people to write something down like this. So if you could start it. My higher power would have me be a person who. Mindig arra szoktam biztatni az embereket, amikor ezt a részét csinálják a leltárnak, hogy kezdjék úgy itt a mondatot, hogy a felsőbb erőm szándékai szerint olyan ember legyek, aki. Okay. This allows us not only to think of what we can do, but also how we can accept and how we can live. That makes sense? Igen. Szóval, hogy ez a megfogalmazás, ez abban segít nekünk, hogy ne csak arra koncentráljunk, hogy mit kéne tennünk, hanem hogy hogyan tudjuk elfogadni a dolgokat. So for this one might say something like this. Például ebben az esetben lehet ilyesmit mondani. A person who accepts the past betrayal as the past. Tehát, hogy olyan ember legyek, aki a múlt sérelmeit, vagy a múlt árulásait múltbelinek fogadja el. A person who wants to share their love. Aki nem akarja osztani a szeretetét, aki szeretetet akar adni. Who is willing to take prudent risks against the joy of intimacy with another human being. Aki elővigyázatos, ugyanakkor kockázatot vállal, hogy részesülhessen a szeretetből egy kapcsolatban. Person who gets her sense of who she is from her relationship with her higher power, not from other people. Aki nem másoktól, akinek az önértékelése vagy az identitása nem másoktól, hanem a felsőbb erejétől függ. Now, for the second one, which is betrayal, say, see above. Tehát a második, ugye az elárulásra való félelem, oda be lehet írni, hogy lásd fenn. And also maybe for the third one. Vagy a magánytól való félelemhez is ugyanezt lehet írni. Well, this is the one about bad things happening? Yes. So let's type in there, a person who lives, no, for the
this one. Igen, tehát ide most írjuk be azt, hogy legyek olyan ember, aki a person who lives her life according to what she deeply believes in, her higher power. Aki a felső ereje iránymutatásai szerint éli az életét. Who gets her self-respect from how well she lives her life according to what she believes in. Aki a tiszteletet azt úgy kapja meg, hogy ilyen életet él, a felső erejét követve él. Who is not needy. Aki nem csimpaszkodik. Who stands up for what she believes in. Aki kiáll azért, amiben hisz. And who is open for relationships who accept her as she is. As she tries to be, not accept her as she tries to be. Can you repeat this last one? A person who is open to relationships with people who accept her as she tries to be. Aki nyitott olyan kapcsolatokra, amiben a másik elfogadja önmagának. I want to emphasize that my ideas may not be the same as your ideas, and don't just take what I say as being a good example. It might not be. Ki szeretném hangsúlyozni, hogy az én gondolataim azok nem ilyen örökérvényűek, vagy univerzálisok, tehát lehet, hogy a te számodra nem ezek az igazi, vagy az őszinte válaszok. Every person has to figure out for themselves what it is that their individual higher power would like them to be, or how they can live according to their higher power. Mindennyiunknak személyesen önmagunkban kell megtalálnunk, azt megkeresnünk és megtalálnunk azt, hogy hogyan tudjuk a felsőbb erőnk akaratát követni, és mi is a felsőbb erőnk akaratát. Ez működünk. For some people, the answer might be living according to what my church teaches. Van olyan, akinek ide az a válasz illik, hogy az egyházam iránymutatásait követve kell élnem. And for others, it might be experiment as much as I want as long as I am healthy. Mások meg lehet, hogy éppen azt írják ide, hogy kísérletezzek, amennyit csak akarok, amíg ezt egészségesen tudom megtenni. So I'm not trying to suggest anything other than letting your mind open to ideas. De egyszerűen csak azt szeretném kihangsúlyozni, hogy az egyetlen fontos dolog, hogy nyitottsággal keressük a válaszainkat, hogy bármi jöhessen. And now for death. És akkor jöjjön a halál. A person who lives as healthy a life as they can. Hogy legyek olyan ember, aki a lehető legegészségesebb életet él. A legegészségesebben él. Who lives life as an ongoing experience with curiosity and love. Aki egy folytonos kísérletnek vagy kalandnak tekinti az életet, kíváncsi és szeretetlen. Who leaves good memories. Aki jó emlékeket hagy maga után. And who accepts whatever life gives them in the future. Aki elfogadja, bármit is hoz neki az élet a jövőben. So these are just examples of what ideas might come into your mind as you face the reality of your fears and figure out how you can live in relation to them. Ezek csak ilyen felvetett ötletek arra vonatkozóan, mi minden merülhet föl bennünk akkor, amikor szembenézünk a félelmeinkkel, és azt keressük, hogy hogyan élhetünk együtt velük. So let's get rid of this one and come back. Okay. Now, what is most important is the promise that the big book gives after we go through this.
A legfontosabb az az ígéret, amit a nagykönyvben kapunk, miután végigmentünk ezen. The big book promises that at once we commence to outgrow fear. A nagykönyv azt ígéri, hogy azonnal meghaladjuk, vagy túllövünk a félelmeinken. And that means we become adults instead of children. Ez azt jelenti, hogy végre felnőttünk, gyerekből felnőtté válunk. We are not children who hide under the bedclothes because of what might be under the bed. Már nem gyerekként gubbasztunk a takaró alatt, mert attól félünk, hogy mi rejtőzhet az ágy alatt. We are adults who shine a light under the bed to see what's there. Felnőttként viselkedünk, fogjuk a zseblámpát és bevilágítunk az ágy alá, hogy megnézzük, hogy mi van ott. It is probably, I don't know what the word is in Hungarian, but the boogeyman, is there such a word? It is not the boogeyman, certainly. Szinte biztos, hogy nem a zsákos ember van az ágy alatt. But it might be a snake. De lehet, hogy egy kígyó az. Or a dangerous animal. Vagy valamilyen veszélyes rákcsáló. Or nothing. Vagy lehet, hogy semmi sincs. But as adults, we deal with the situation that presents itself instead of hiding away from it. De a felnőttség az azt jelenti, hogy hát kezeljük a helyzetet, amit fölmerül, ahelyett, hogy csak elmenekülnénk előle. So we begin to grow up even by putting out this ideal of the kind of person we should be. Ez már azáltal elkezdünk felnőni, hogy elkezdjük megrajzolni, fölvázolni azt az eszményt, hogy milyenek is legyünk. I have found this to be one of the most powerful prayers I have ever said. Szerintem ez az egyik legnagyobb hatású ima, amit valaha elmondtam. Because ultimately it comes down to accepting what I cannot change, changing what I can, and developing wisdom to know the difference between that. Mert hogy elkezdem felismerni azt, hogy mi az, amin nem tudok változtatni, és ezt elfogadom, mi az, amin változtatni tudok, és ezt megteszem, és megkapom, vagy kialakítom a bölcsességet, hogy felismerjem a különbséget. 3 years ago, I was looking at my grandchildren who were quite young and crying when I saw them because of my feeling about the future that awaited them. 3 évvel ezelőtt az unokáimra tekintve, akik elég fiatalok voltak még akkoriban, hát sírva kellett fakadnom, ha arra gondoltam, hogy milyen jövő vár rájuk. But when I did the fear prayer in relation to that, de amikor elmondtam a félelem imát erre vonatkozóan, I came to the conclusion that I had to accept that I could not change their future, but I could have an influence in how they reacted to the future. Akkor az azt hozta nekem, hogy be kellett látnom, hogy nem tudom megváltoztatni a jövőjüket, de arra hatást tudok gyakorolni, hogy ők hogyan reagálnak mindenre, amivel szembe kell néznünk. Instead of being paralyzed and crying when I saw them, I could help them understand compassion, curiosity, love. Ahelyett, hogy megbénított volna a félelem rá, amikor rájuk tekintek, segíthettem nekik megérteni, hogy mi az együttérzés, mi a szeretet, mi a rugalmas ellenálló képesség. But I could not do any of that if I were paralyzed by the fear of the future that I felt for them. De hogyha engem megbénított volna a jövőjük miatti félelmem, akkor egyáltalán nem lettem volna képes arra, hogy ezt megmutassam nekik. And that has been true for all the fears that I have. És ez minden félelmemben ugyanígy igaz. If I live according to my highest ideals, which means for me using the 12 steps to keep connected to what I believe in, then I can't be in charge of the future, but I might have some impact, a small impact, on some people in relation to the future.
Hogyha a legmélyebb értékeim szerint élek, ami azt jelenti, hogy ahhoz a felső erőhöz kapcsolódok, ami ezeket képviseli, akkor nem az történik, hogy én a jövőre tudok hatást gyakorolni, hanem mondjuk jó esetben annyi, hogy a kapcsolataimban bizonyos emberekre tudok hatást gyakorolni, ami meg esetleg tovább nehetedik őket. And what we will be learning in step 11 is that because we are not in charge of the future, our only responsibility is to act as well as we can and let the future take care of itself. És hát a 11. lépésben pont azt fogjuk megtanulni, hogy mivel nem vagyunk birtokában annak a hatalomnak, hogy hassunk a jövőre, ezért a jelenben kell a tőlünk tehető legjobbat megtenni, hogy így hassunk a kapcsolatokban. That will be the true spiritual path. Ez lesz a valódi, őszinte spirituális ösvény, amin járhatunk. To live according to what we deeply believe in and not to worry about what might happen as a result. Hogy azt szerint éljünk, amiben mélyen hiszünk, és ne azon aggódjunk, hogy mi fog történni a jövőben. The only thing we can be responsible for is how we think, act, and react. Csak is azért tudunk felelősséget vállalni, hogy hogyan gondolkodunk, hogy hogyan cselekszünk, és hogyan reagálunk. And the only way we can do that spiritually is to focus on our deepest beliefs and do our best to live according to them. És ezt egyedül úgy tudjuk megtenni, hogyha a legmélyebb hitünkre, tehát bármiben is hiszünk, arra koncentrálunk, és igyekszünk ezek szerint ilyen. All right. Now we're on to what the big book calls sex conduct. És akkor most tovább lépünk arra, amit a nagykönyv a szexuális kapcsolatokként emleget. In today's English, sex means today physical intimacy. A mai szóhasználat szerint a szex, vagy a szexualitás, az a fizikai testi intimitást jelenti. But in 1939, it had to do with relationships that were complex in which some attraction was involved. De az 1930-as évek végén, 39-ben ezt másképp használták akkoriban. Azt jelentette ez a szó, hogy bármilyen kapcsolatra gondolhatunk, ahol a vonzalom megjelent. So it could include times when someone was attracted to you, but you rejected them. Hát például ide tartozhat egy olyan helyzet, amikor valaki vonzódik irántam, de én elutasítottam, meg nem vonzódtam iránta. Or where you had a relationship that ultimately was not a healthy relationship. Vagy olyan kapcsolatban vonultam, ami nem volt egészséges. It didn't necessarily have to include physical intimacy, but it could. De nem szükségszerűen tartozott bele a fizikai intimitás, de bele is tartozhatottak el. Now, you do not need many examples in this form. So let's put the form on. Lawrie, jöhet a táblázat. Itt nem lesz szükségünk sok példára. So here we have, I'm only going to concentrate on these four columns. Tehát az első 4 oszlopra fogok most koncentrálni. The other columns are interesting and helpful, but not the focus of what I think the big book is talking about. A többi oszlop érdekes, meg hasznos is, de a nagykönyvnek a fókuszán egy kicsit kívülebbre esünk. So the first column is whom did I hurt? I hope that says that. Yes. Az első oszlopban az áll, hogy megbántottam, ártottam kinek, minek. The second column is where was I? Self-willed, dishonest, and inconsiderate. Is that what that says? Yes.
A második oszlopban hogyan voltam önző, őszintétlen, tapintatlan. Now, self-will or selfish is exactly what we had as one of our 4 character defects. Az önzőség az visszaköszön már a 4 jelenhibán közül az egyikként. Dishonest is the same as what we had in our 4 character defects. És az őszintétlenség is ott volt a 4 között. Inconsiderate is a part of self-seeking. A tapintatlanság az én központúságnak egy részét képezi, ami szintén beletartozik a 4 alapvető jelenhibánban. If you recall, in the resentment part, one of our character defects was called self-seeking. Ugye a neheztelésekről szóló listában az egyik jelenhibánk az én központúság volt. And ultimately, self-seeking is using other people rather than your higher power to define who you are. Ja, itt úgy használjuk az én központúságot, hogy alapvetően másokat használunk a felső erőnk helyett arra, hogy önmagunkat definiáljuk. In relationships, when you use other people to define how you feel about yourself, you're not considering them, you're being inconsiderate. De a kapcsolatainkban, amikor másokat arra használunk föl, hogy általuk csiszoljuk az önértékelésünket, vagy szóval őket használjuk arra, hogy a saját magunkkal kapcsolatban hogyan érezzük magunkat, akkor tapintatlanok vagyunk. So you can see that the other 3 character defects out of the 4 are now being examined again. Hát azt lehet látni, hogy bizonyos a 4 korábbi jelenhibából itt több is fölmerül, amit újra megvizsgálunk. The next column is, did I arouse, I've forgotten the order, jealousy, suspicion, or bitterness? Yes, the order. A következő oszlopban okoztam-e féltékenységet, gyanakvást, keserűséget? You'll find that the answers are not necessarily. A válasz lehet, hogy ez nem feltétlenül. But this is the most important column, column 4. A 4. oszlop a legfontosabb nekünk. Where did I go wrong and what should I have done instead? Miben hibáztam, és mit kellett volna tennem helyette? And the answer will be ultimately, how could I have dealt with this if I were not self-willed, if I were honest, and if I considered the other person? A válasz végsősorban oda fog letáródni, hogy mit tehettem volna, vagy hogyan viselkedhettem volna, hogyha nem lettem volna önző, őszintén és tapintattal viselkedtem volna. So there may be 2 people on your list, or there may be 10. Lehet, hogy 2 ember szerepel a listánkon, lehet, hogy 10, ez mindegy. But these are relationships in which you did harm to someone else that were so complex that it's hard to separate the feelings from what was going on. De mindegy is, hogy hányan szerepelnek, itt olyan dolgok, vagy olyan helyzetek szerepelnek, amikor úgy ártottunk másoknak, hogy ez olyan komplex volt, hogy egyáltalán nem egyszerű szétválogatni ezeket az érzéseket. For most people, they can think of times in which their body was telling them things and influencing their mind. Sokak számára itt bejön a képbe a vonzalom, tehát amikor a testük olyan jeleket küldött nekik, ami felülírta a tudatuk, vagy a gondolati iránymutatásokat. But there are some people in OA who have never had any relationships like that. So for them, I have another idea. De olyanok is vannak az OA-ban, akiknek sosem voltak ilyen jellegű kapcsolataik, nekik is lesz majd felvetésem. Only for those people who have no relationships that were made complex by attraction, physical attraction, do I make this suggestion. Ezt a javaslatot csak is azoknak szánom, akiknek az életében nem merült föl olyan kapcsolat, amit megbonyolított volna a fizikai vonzalom, vagy a vonzalom. Because we're not trying to list everything. We just want to get a sense
of the right thing to do in any relationship. Nem az a célunk, hogy most egy ilyen teljes listát írjunk, hanem hogy megérezzük azt, hogy egy kapcsolatban mi is a helyes dolog, amit megtehetünk. So for those people, I would say take a complex relationship in which you cannot separate your feelings for a person from what they say. Tehát azoknak, akiknek nem volt ilyen élményük, azt javasolnám, hogy képzeljenek el, vagy vegyenek például egy olyan kapcsolatot, ami annyira összetett volt, hogy nem tudják benne különválasztani a saját érzéseiket a másikkal kapcsolatban, attól, hogy a másik mondjuk mit mondott. So if someone says to you good morning and your reaction is thinking, what the hell do they mean by that? That's a complex relationship. Tehát jól leírja ezt a bonyolultságot egy kapcsolatban, hogyha jön a másik, azt mondja, jó legyen, én bennem meg az a gondolatsor megy, hogy na most ezt hogy értheti? Because your mind is thinking with your gut. Does that make sense? Okay. Yeah. Mert hogy a zsigereink beleszólnak abba, amit a fejünkkel gondolunk. But for most of us, we can fill this out relatively simply with people with whom we did or did not have relationships that ultimately didn't work out. Végül is a legtöbben elég egyszerűen ki tudjuk tölteni ezt a táblázatot olyan példákkal, amikben olyan kapcsolataink szerepelnek, amik végül is megtörténtek, vagy nem történtek, meg működtek, vagy nem. Am I right that I have about 10 or 11 minutes left? Jól sejtem, hogy 10-11 percem van még hátra. 20 perc, 20-25. 20-25. Oh, my arithmetic is bad. Okay, well then let's do this in more detail. Okay. Let's do this one first. My significant other. I don't know what word you would use. Oké, tehát akkor nézzük ezt először, a párkapcsolatra gondolok, tehát aki fontos nekem. A partnerem. Aha. Yeah, partner. Okay. The next one, we'll go down here again. Megint lefelé haladunk. My ex-partner or my ex-lover. Az exem. The person I never, I wanted a relationship with, but never had one with. A harmadik az lehet az, akivel nagyon szerettem volna járni. Those are 3 examples. Legyen ez a 3 példánk. You note that I haven't put in the person who harmed me by abusing me. I didn't put that in. That's not what we're talking about. Ugye azt feltűnhet, hogy ide most nem soroltam föl azt, aki bántalmazott engem, aki ártott nekem, mert most nem erről beszélünk. Now, the chances are good that at least this person is already on your resentment list, so that you've already filled out. I'm sorry. Elég jó esély van rá, hogy a partnerem az már szerepel a neheztelés listámon. And therefore the chances are good that you've already filled out these. Tehát akkor arra is van esély, ezeket már kifejtettem, kitöltöttem. De kapcsolatban. When you come down to your ex, I guess it depends on whether you treated that person so badly that you keep thinking about what you should have done, or you keep, that person may have been on your resentment form or not. Ami az exüntet illeti, az, hogy ő szerepel a neheztelés listámon, az attól is függhet, hogy mennyire rosszul bántam vele, hogy elég rosszul bántam vele ahhoz, hogy folyamatosan rágondoljak, és emészem magam miatt. In each case, you write out where you have been self-willed. De minden egyes esetben kifejtem azt, hogy hol voltam önző. So self-will, let's say for the partner, we would put down, I want what I want when I want it. De nézzük az önzőséget. Az első esetben a partneremmel kapcsolatban az legyen, amit én akarok, és akkor, amikor én akarom.
just ideas. I get angry when I should be grateful. Már most csak úgy, nem tudom, hozom az ötleteket, hogy ahelyett, hogy hálás lennék, megharagszom. Okay. All right, under dishonesty. Jöhet az őszintétlen. I only focus on the bad things and I do not recognize the good things. Csak a rossz dolgokat veszem észre, csak a rosszat veszem észre, a jóra nem figyelek. I'm not that easy to live with. Nem könnyű együtt élni velem. Under inconsiderate, I think of my needs and not their needs. Csak magamra gondolok, rájuk nem. Véletlen. Now, it's possible when we get to this, the X, that you could just say, see above. Lehet, hogy amikor az X-emhez érek, akkor lehet itt is mondani, hogy lásd fenn. But I want to give you another idea of, no, don't write that down. Don't put see above. I'll give you another example of another kind of X. Nálam, hogy egy másik példát szeretnék hozni, egy másfajta X-ről. I thought I could change them for the better. Az önzőség alatt jöhet az, hogy meg akartam változtatni. I thought that being a martyr would make them act differently. Mártírkodtam, hogy másképp viselkedjen. Dishonesty? Őszintétlenség? They were incapable of changing by me. Nem tudtam megváltoztatni. I was fooling myself about what my capabilities were. Becsaptam magam, amikor azt hittem, hogy sikerül. Under self-seeking, I was going to be the hero. Under inconsiderate, you mean, right? Yes, inconsiderate, yes. Tehát a tapintatlan alatt, hát én akartam lenni erős. Staying in the relationship hurt them. Ártott nekik a kapcsolat. Ártott nekik, bocsánat. I was only thinking of myself. Csak magamra gondoltam. Okay. For the next one. És jön a következő. That's the person I wanted a relationship with didn't have one, right? Ez might not have appeared on the resentment form. lehet, hogy ez nem szerepelt a neheztelések listáján. Self-will, I lived in a world of fantasy. Álomvilágban éltem, ezért az önzőség alá. In which they would save me from myself. Azt reméltem, hogy ő megment magamtól. Dishonesty. Ez őszintétlen. It was a fantasy world. Álomvilág volt. I never had the courage to say what I thought and felt. Sosem voltam elég bátor, hogy elmondjam neki, amit gondoltam, és amit gondolok és érzek. And inconsiderate, I was only thinking of myself and not of the other person. Tapintatlanság az lehet az, hogy csak magamra gondoltam, a másikra nem. Okay. Now, in the third column, és aztán a harmadik oszlopban, did I arouse jealousy, suspicion, or bitterness? Maybe for the partner, I aroused
bitterness. Talán a partner tekintetében keserűséget okoztam. Maybe for the ex, I aroused jealousy. Let's go down. Ezek személy családféltékenység, Yeah, okay, yeah. And bitterness. meg keserűséget. Yeah, it's not important. It's just, these are just examples. Yeah. Nem olyan fontos, most csak példákat hozunk. Maybe for the last person, nothing there. És lehet, hogy a harmadiknál nincsen semmi ezek közül. It's not terribly important. But now, for the partner, where did I go wrong and what should I have done instead? Mivel hibáztam, és mit kellett volna tennem ennél? I think it almost always comes down to this. Szerintem mindig erről van szó valahol. I should invest more in the relationship and think of their needs rather than my needs. Mindig valahogy az lesz a lényeg a mélyben, hogy többet kellett volna beletennem a kapcsolatban, és jobban figyelni a másik igényeimre, ahelyett, hogy a sajátjaimmal voltam elfoglalva. I should live my life according to what I deeply believe in rather than look to them to make me feel better about myself. Az szerint kell élnem, amiben mélyen hiszek, ahelyett, hogy a másiktól várnám az önmagammal kapcsolatos jó érzéseimet. Again, these are just ideas. They're not necessarily what you would put down about your partner. Megint hangsúlyozom, hogy ezek csak ilyen random gondolatok, nem biztos, hogy te ugyanazokat írnád le a saját pároddal kapcsolatban. Okay, let's go down to the ex. Akkor nézzük az exet. I should never have entered into the relationship. Nem kellett volna kapcsolatban kerülnem vele. But once having been in the relationship, I should have left it earlier. De ha már megtörtént, hamarabb ki kellett volna szállnom. And down below, the next one. Gyert a következő. Since I did not tell the truth at the time, I should accept the reality that this relationship was never going to be real. El kellett volna fogadnom, hogy ez a kapcsolat sosem jöhet létre. I should be honest in relationships and speak my mind when it's reasonable to do so. Fontos, hogy őszinte legyek a kapcsolataimban, és kimondjam, ami bennem van, amikor ez indokolt. So these are just examples of how you might analyze your current relationships and your past relationships and think about how you could make them better. Ugye most megint hangsúlyozom, hogy példákat hozok arra, hogy hogyan lehet elemeznünk a jelenlegi és a múltbeli kapcsolatainkat, és hogyan tudjuk jobbá tenni őket. And it's true, and you can use the examples also to help your relationships with friends and associates. És hát ezeket a példákat arra is nyugodtan használhatjuk, hogy javítsuk a barátságainkat, vagy a munkatársi kapcsolatainkat. My experience has been, both for myself and for people I've sponsored, that the answer is always either not get into maybe I should stop at this point. Why don't we start? My experience has been both for myself and for those I sponsored that. Tehát, hogy akkor itt most megállunk, hogy én nekem az a tapasztalatom a saját életemmel kapcsolatban is, meg a szponzoráltjaim esetében is. Either I should not have entered the relationship or have got out of it sooner.
Hogy vagy az jön ki, hogy bele se kellett volna lépnem a kapcsolatba, vagy hamarabb ki kellett volna szállnom belőle, or I should invest more in it. vagy pedig, tehát ez az egyik halmaz, vagy pedig sokkal többet kellett volna beletennem. And I should stop using people to define who I am. Vagy többet kéne beletennem, és nem abba kéne hagynom azt, hogy a másikat használom arra, hogy önmagamat meghatározzam. And I should not use people to meet my own needs. És arra sem szabad használnom másokat, hogy kielégítsék az igényeimet. I will only feel good about myself if I live according to my deepest, highest values or God. Csak is akkor fogom jól érezni magam, akkor lesz önbecsülésem, hogyha a legmélyebb hitrendszerem, vagy az Istenem szerint élek. So the big book deals with sex, but ultimately it deals with relationships. Tehát a nagykönyv látszólag a szexszel foglalkozik, de valójában a közeli kapcsolatokkal. And in each case, we are looking at how our character defects can be transformed into good qualities. És hát minden egyes esetelemzése arról szól, hogy azt látjuk meg, hogy a jellemhibáinkat hogyan lehet átformálni jó tulajdonságokká, értünk ki. Even before we get to step 5, we are painting a picture of the kind of person we can be without our character defects. Már az 5. lépés előtt is azt a képet kezdjük el így fölrajzolni, hogy milyen is vagyok én, hogyha megszabadulok a jellemhibáimtól. We are also getting a sense of how our character defects may have harmed other people. És hát azt is sokkal mélyebben megértjük és meglátjuk, hogy a jellemhibáink hogyan átadtak másoknak. And this sense can come whether or not we have lived a life as a victim or as a victimizer. És ez a megértés, ez attól függetlenül megjöhet, hogy áldozatként éltük az eddigi életünket, vagy agresszorként. Sometimes we have hurt people by staying in relationships that were sick. Van olyan, hogy azzal bántunk valakit, azzal ártunk valakinek, hogy egészségtelen kapcsolatban túl hosszan benne maradunk. I have met enough people in OA who have been victims of spousal abuse. Is that a term that you would, yeah. Sok olyan OA-társal találkoztam, akik a házastársi erőszak áldozataiként éltek. If through the resentment form they've realized how absolutely sick the person who was hurting them was, És a neheztelés listájuk segített meglátniuk, hogy mennyire beteg a másik, akivel együtt éltek. then they begin to realize that staying in a sick relationship helps the other person to become even sicker. És aztán arra is ráláttak, hogy az, hogy én benne maradok egy ilyen beteg kapcsolatban, az még jobban megbetegíti a másikat. And that's true for less difficult relationships, but still unhappy ones. És ugyanez igaz, meg érvényes lehet egy kevésbé beteg kapcsolatokra is, amikor ez a fajta boldogtalanság ott van. And sometimes just trying to think what I wanted to say. And sometimes we harm people by not looking to their needs, but only looking to ours. És van olyan, hogy azzal ártunk másoknak, hogy az ő igényeiket egyáltalán nem veszük figyelembe, mert csak a magunkére koncentrálunk. So we are on our way just in step 4 in realizing how we have hurt some people and how we can become better people living according to what we deeply believe in. Tehát ahogy dolgozunk a 4. lépésen, abban a folyamatban vagyunk benne, hogy meglássuk, szembenézzünk azzal, hogy hogyan ártottunk másoknak, és hogy hogyan válhatunk jobb emberré azáltal, hogy a számunkra fontos alapértékek szerint élünk. How much time do I have? Mennyi időn van még? Huh? I think 10 minutes, right?
I don't think so, but okay. It won't take 10 minutes. No, not the 70 minutes. It's more than 70 minutes. But give me 5 minutes. I'll be done. Yeah. I don't know another way of doing step 4 that does this. Nem ismerem másik módját a negyedik lépésnek. Tehát nem hiszem, hogy másképp bárhogyan is lehet csinálni a negyedik lépést, ami ugyanezt meghozza. Many ways of doing step 4 just make you feel bad about yourself. Mert hogy sok olyan módja van a negyedik lépés elvégzésének, ami, amitől rosszul érezzük magunkat, rossz érzéseink lesznek magunkkal szemben. And some take so long to do that you begin to relapse before you finish them. És hát van olyan negyedik lépéses módszer, ami annyira sok időbe kerül, hogy már azért esett vissza, mert annyit időzök vele. And some of them list so many character defects that you have no idea how you'll ever get rid of them. Vagy például olyan rengeteg jellemhibát sorol föl, hogy fogalmam sincs, hogy fogok valaha is megszabadulni mindegyiktől. But here you have 4 character defects, only 4 character defects, and you already envision a world in which you don't have them. Ebben a módszertanban 4 jellemhibáról beszélünk, és már most elkezdjük elképzelni azt, hogy milyen a világ, amikor megszabadulunk tőlük. So step 5 will be a moment in time where you share with another person to make sure you're being as honest and as careful as you can be. És akkor jön az 5. lépés, ami az időnek egy olyan pontját hozza el, amikor egy másik emberrel a tőle tehető leginkább gyakorlod az őszintességet. And you'll find that in step 6 and 7, it's a matter in the big book of minutes of saying, do I want to get rid of them? Yes. Then you say the prayer. That's 6 and 7. És akkor megosztod mindazt, amit összeírtál, és aztán látni fogod, hogy a nagykönyv szerint a 6., 7. lépés az pillanatok alatt már történik, mert hogy megállok, megkérdezem, hogy meg akarok szabadulni ezektől a jelenhibától. Igen, elmondom az hibát, puf. And then steps 8 and 9 will be where you become the person that you want to be. És aztán jön a 8. vagy 9. lépés, és ott válok azzá az emberré, akivé válni akarok. You will make amends for the past to wipe the slate clean, whatever words you use for that. Hogy jóvá tételeket nyújtok azért, hogy egy tiszta lapot teremtsek. Eltakarítsam a múlt romjaiba. And once your mind is clear about the kind of person you can be, and the past has been dealt with by making as many amends as you can, you will remove the blockage between your heart and your head. És akkor az történik, hogy amikor tisztán látsz azzal kapcsolatban, hogy milyen emberről is akarsz válni, és megtetted a lehető legtöbb jóvátételt, tehát eltakarítottad a múlt romjait, akkor az történik, hogy elhárul az akadály a szíved és az elméd vagy a gondolatait között. So what you deeply believe in your heart will rise unblocked through the pipeline into your head. Vagyis mindaz, amiben mélyen hiszel a szívedben, az szabad utat nyer, hogy megérkezzen a fejedben. And you will learn to live intuitively according to your deepest beliefs. És megtanulod, hogy hogyan éljél intuitív módon a legmélyen hitrendszeredet, az általad fontosnak tartod az értékeidet követve. And to trust that intuition that at least you will be doing your best to live properly. És azt is megtanulod, hogy hogyan bízzál ebben az intuíciódban, hogy legalábbis igyekezzél a lehető leghelyesebb életet élni. And that you're not in charge of the future. És ugye a jövő az nem a te irányításod alatt áll. And your ability to think will thus be calmed by your not wanting to be in charge of the world. És azáltal, hogy nem te akarod irányítani a jövőt, sokkal jobban fogsz tudni gondolkodni is.
And the things that used to tempt you, the foods, the behaviors that used to tempt you, will no longer tempt you because you'll be sane. És miután megkapod a józanságot ezáltal, ezért azok a dolgok, a viselkedések, az ételek, amik korábban kísértésbe hoztak, azok már nem fognak izgatni. Your mind will no longer be completely occupied by might have beens and what ifs, but will be focused on living the best life you can. Mert hogy a gondolataidban nem az fog folyamatosan cikázni, mi lett volna, ha, vagy mi lesz, ha, hanem a leginkább a jelenleg koncentrálva tudsz élni. And that sanity will allow you to live without your addiction. És hát ez az ételmélyiség, vagy ez a józanság segít békében maradnod a függőségettől. Now, at the end of the chapter on step 4, the big book makes very few promises. A 4. lépés végén ebben a fejezetben a nagykönyv kevés ígéretet tesz. They say, we hope you're convinced now that God can remove whatever self-will has blocked you off from him, that you get this sense of the removal of the blockage. Valahogy úgy fogalmaz a nagykönyv, hogy reméljük, hogy most már elhárul az az akadály, amit az önzőség vagy az akaratunk képezett köztünk és a felső erőnk között. And they say you've made a good beginning. És hát azt is kihangsúlyozzák, hogy jó úton járunk. And they say you've accepted and understood things about yourself that you have not understood before. Hogy elfogadtunk és megértettünk önmagunkkal kapcsolatban sok olyan dolgot, amit korábban nem tettünk. Now, I hope you've seen how quickly you can do step 4. Remélem, hogy láttátok, hogy mennyire gyorsan végig lehet csinálni a 4. lépést. And if you haven't done it, I urge you to do it and to make a step 5 appointment so you can deal with that. És hogyha még nem tetted meg a 4. lépésedet, akkor biztatlak, hogy tedd meg, és már most beszélj meg egy 5. lépéses alkalmat az átadásra is. Because once you finish step 5, within 2 days, you'll be on steps 8 and 9, and recovery will be around the corner. Mert ahogy befejezted az 5. lépést, 2 napon belül már a 8-nál fogsz tartani, és érkezik a józanság és a felépülés pillanatokon belül. Thank you. Köszönöm szépen. Thank you very much, Lawrie. Thank you, Lawrie. Thank you, Lord. Thank you. And now it's time for questions and answers. I will give the floor to our leader, and then there will be questions. Köszönöm. Köszönjük társunk bevezetőjét. A következő 20 percben lehetőség nyílik a bevezetővel, a mai lépéssel és a nagykönyvvel kapcsolatban kérdéseket feltenni a speakerünknek. A kérdésedet kétféleképpen teheted fel. A Zoomban alul a reaction részben a raise hand gombra kattintva jelentkezhetsz, és amikor a levezető társunk szólít, akkor megfogalmazhatod magyarul közvetlen a speaker felé, ezzel hozzájárulsz a kérdésedről készített hangfelvételhez, vagy elküldheted írásban, privát chatben a levezető társnak, aki név nélkül felolvassa azt. A privát chat úgy lehetséges, hogy megnyitod a chat ablakot, és a megírt üzenet címzetjének nem az everyone, mindenkit, hanem a levezető nevét, ez esetben Viki, állítod be. A levezető társunk a jelentkezések és a beérkezések sorrendjékben fogja szólítani és felolvasni a kérdéseket. Jöhetnek a kérdések. A chat ablakban érkezett egy kérdés, amit felolvasok. A 9. lépésnél tartok, és úgy érzem, egyre inkább elárasztanak a félelmeim. So there is a written question. I am at step 9 now, and I feel that I'm really overwhelmed by my fears. Egyszerre szakadtak rám a múlttal kapcsolatos félelmem,
hogy a jelenben sem tudok változtatni magamon, I'm overwhelmed by my fears coming from my past and my present fear that I won't be able to change myself in my present either, és a félelmem a jóvátételektől. And I'm also very scared of making amends. úgy érzem, mintha versenyfutásban lennék a programban, és egyre inkább lemaradok önmagam mögött. I feel that I'm in a race in program, and I have the sense that I am, lagging behind more and more. A kérdés, mi segíthetne? And my question goes, what can help me at this point? I would go write those fears out as fears. Using and I would focus on what my higher power would have me be in relation to those fears. Én beírnám ezeket a filmeket. Go back to, you just have a bit more step 4 to do and a bit more step 5 to do. 1-től 1-ig a félelemlistába, és végigírnám azt, hogy a felsőbben mit várna, hogy milyen legyek, tehát visszamennék, és még kéne egy kicsit dolgoznom ezekkel a 4. és 5. lépésben. There may be more resentments that have come up too. Az is lehet, hogy további neheztelések is felszínre jöttek. My experience is that when I did am I doing step 5? Am I talking about step 5 next month or not? I don't remember. No, I'm not. So in step 5, the big book, after we do step 5, says, are we delighted? Can we look the world in the eye? Tehát ugye amikor, most nem tudom, hogy az 5. lépés is én tartom, ezt szerintem nem, de a nagykönyv azt írja, hogy amikor a 4. lépésen, 5. lépésen túl vagyunk, akkor ugye jönnek az ígéretek, hogy már a szemébe tudunk nézni másoknak, és boldogabban vagyunk, erősebben vagyunk a világban. Can I look the world in the eye and have my fears fallen from me? És elmúlnak a félelmeim. The fears have not fallen from you. De hát úgy tűnik, hogy a te félelmeid nem múltak el. And when I did my first step 5 this way, I was asked, have these things happened to you? Have your fears fallen from you and all that? Amikor én először ezen a módon csináltam meg a 4. 5. lépésemet, akkor utána föltették nekem ezt a kérdést, tehát végig kérdezték ezeket az ígéreteket, hogy már a mások szemébe tudsz nézni, és hogy elmúltak félelmeim. When I said no, then I was told, you left something out. Go back and do your resentments and your fears. Amikor azt mondtam, hogy nem múltak el, akkor azt mondták, hogy akkor valamit kihagytál, tehát akkor tér vissza a félelmeidhez, meg a nehezteléseidhez, és keresd meg, hogy mi az. And I did this 3 times before I felt those feelings, and my fears had fallen from me. És ez nekem 3-szor meg kellett ezt tennem, hogy visszamegyek, mire eljutottam odáig, hogy tényleg megszabadultam a félelmeimtől. The 4th time I did a resentment, it was, why am I still doing this? I want to be on step 9. A 4. alkalommal, amikor visszaballadtam a 4. 5. lépésbe, akkor már az volt a neheztelés soromban, hogy miért csinálom még mindig ezt, hát már a 9. lépésnél akarok járni. But it didn't take me long to do that because I was adding to. I wasn't doing it all over again. I was just adding some more fears and some more resentments. De ez már nem tartott sok időig, és sok idővel egyáltalán, mert nem az egész listát kellett újra csinálnom, hanem csak ki kellett egészíteni a 1-2 dologgal. So, for the fears, I would just write them down and work through what God would have me be in relation to each of those fears. Tehát a félelmeim tekintetében visszamennék a 4. lépésbe, beírnám a félelemlistámba, és végig elemezném azt, hogy a felső erőm az mit szeretne, hogy hogyan legyek ezekkel kapcsolatban, milyen emberek. Since you've already done a lot of work, the answer will come easily, and the step 5 part will be so quick because you'll just say, and go through the step 5 very quickly. És mivel már egy csomót dolgoztál a 4. lépéseden, ezért több gyorsan meg fognak jönni a válaszok. Az 5. lépésben meg azt volt már, oké, ez is itt van, és nehezek tovább. And you say
the step 7 prayer and you're back to the amends again, but you're not afraid anymore. És akkor elmondod a 7. lépés imáját, és már ott is vagy újra a jóvátételeknél, csak már a félelmeid nélkül. That's my experience and the experience of dozens of people I've spoken to. De ez az én tanítvatom. Sok 10, inkább több 100 ember tapasztalata, és akikkel együtt dolgoztam, de akikkel beszéltem. I hope that helps. Remélem, hogy segít a válaszom. Steps always help. De a lépések biztos, hogy segítenek, ha a válaszom is. Oké, köszi. Következő kérdezőnk Timi. Thank you. Our next question comes from Timi. Sziasztok! Köszönöm szépen Lawrie-nak ezt a nagyon kimerítő áttekintést. Kifogyott a tinta a tollamból, annyit írtam. Thank you, Lawrie, very much for this really exhaustive overview. I wrote so much that, my pen is out of ink. Két kérdésem van. Az egyik az, hogy aláshatja a felépülésemet, hogyha valamit véletlenül kifelejtek a 4-es listából. A másik pedig, hogy hallottam olyat, hogy van, aki egy évben egyszer újra csinálja az egészet. Mit gondolsz erről? I have 3 questions. The first one is whether honestly forgetting something out of my fear inventory can undermine my recovery. The second one is that I heard of people who regularly, like once a year, go over their inventories and repeat them. What is your take on this? Well, first of all, if you honestly leave something out, it's not your fault, but as soon as you realize that you did it, you should do it. You should go back to it. Hogyha tényleg kifelejtettél valamit, tehát ez nem szándékos, akkor ez nem a te hibád, de abban a pillanatban, hogy eszedbe jut, akkor vissza kell térni, és meg kell csinálni. In terms of redoing this, that I believe is step 10. Az újracsinálás, az szerintem a 10. lépés. Step 10, and I'm sorry, one of the reasons I relapsed was that I did not understand step 10. I relapsed for 7 years. Én 7 évre kerültem visszaesésbe, és szerintem ennek az egyik oka az volt, hogy nem igazán értettem meg a 10. lépés lényegét. I read step 10 as we recite it, and it said, when we were wrong, promptly admitted it. Én úgy olvastam a 10. lépést, ahogy ez írva volt, vagyis, hogy amikor hibáztunk, akkor haladéktalanul beismertük. So when I yelled at my young children, I apologized to them. Tehát, amikor kiabáltam a kisgyerekeimmel, akkor bocsánatot kértem tőlük. But what was really going on in my life was that my wife's family was dying, and I loved them all. De hát igazából az életemben pont az zajlott, hogy a feleségem családtagjai haltak voltak, és hát őket nagyon szerettem. So my frustration came out on my children because I couldn't affect the deterioration of their lives. És hát az e fölött érzett frusztrációm az a gyerekeim ellen volt, mert hogy tehetetlen voltam azzal szemben, hogy végig kellett néznem, hogy hogy mennek a halál felé. But the big book describes step 10 as doing steps 4, 5, 6, 7, 8, and 9 over again when you need to. A nagykönyv az úgy írja rá a 10. lépést, mint hogy megtesszük a 4., 5., 6., 7., 8. és 9. lépést, amikor szükség van rá. For me, that has sometimes meant once a week and sometimes once a year. Ez volt nekem, hogy azt jelentette, hogy hetente egyszer kellett megtennem, volt olyan, hogy évente egyszer. And sometimes if I'm restless or irritable or discontented, it's time to do a step 10. Sokszor, hogyha azt érzem, hogy nyugtalan vagyok, ingerült és elégedetlen, akkor az mutatja nekem, hogy 10. lépés, ez nem kell. Or if I'm bored or I feel unconnected to my higher power, it's time to do a step 10.
Vagy például, hogyha unatkozom, vagy gyengül a kapcsolatom a felsőbb erőmmel, akkor is az sokszor azt mutatja, hogy 10. lépésre van szükségem. Or if the food begins to become a little bit more attractive, it's really time to do a step 10. És akkor aztán különösen muszáj 10-et csinálnom, hogyha például elkezd hangosodni a kaja, vagy elkezdek sóvárogni, vagy úgy a kajával foglalkozni. After we've done step 9 and we've cleaned up our past, there is another past that is created over time. Tehát a 9. lépés után, amikor eltakarítottuk a múltunk romjait, akkor az van, hogy telik az idő, megy előre az idő, és újabb múlt termelődik ki a mindennapjainkban. And we are living in very difficult times, És ott nagyon nehéz időket élünk, which create all kinds of resentments and fears. ami mindenféle félelmet és neheztelést kitermel. So the process that we learned in steps 4, 5, 6, 7, 8, and 9 is repeated in step 10 whenever we need to. Vagyis az a folyamat, amit megtanultunk a 4-től a 9-ig, azt amikor szükség van rá, bármikor, amikor szükség van rá, akkor a 10-ben csináljuk. Meg is Hope fejtjük. that helps. Remélem esik. Köszi. Következő kérdezőnk Dóri. Köszi mindenkinek a szolgálatát, Dóri kényszeres túlevő. Köszönöm Lawrie-nak is a bemutatóját, és az a kérdésem, hogy mind a 4. lépésben, mind a 8., 9. lépésben kell-e, és ha igen, meddig kell várni erre a perspektíva váltásra, mondjuk arra, hogy eljöjjön a megbocsájtás, ha valakire nagyon haragszunk, vagy eljöjjön az a belátás, hogy tényleg ezt a jóvátételt meg kell tegyem, szóval az az őszinte hajlandóság. Szóval ezzel kapcsolatos a kérdésem. Köszönöm. Okay, so my name is Dory, and thank you everyone for your service. And Lawrie, thank you for your introduction. And my question is about step 4 and steps 8 and 9. So in all these 3 steps, should we wait? And if yes, for how long? For the forgiveness to come towards the people that harmed us, or for the insight that we need to make this amend. Okay, so should we wait for this forgiveness to occur in ourselves, or the insight that we need to do this? It depends on what you mean by forgiveness, because the big book does not use that word. Attól függ, hogy mit értesz a megbocsátás alatt, mert a nagykönyv nem használja ezt a szót. Forgiveness, I think, would mean I forgive the debt that they owe me. Szerintem a megbocsátás az itt azt jelenteni, hogy elengedem azt a tartozást, adósságot, amivel ők jönnek nekem. And as far as I'm concerned, if people don't express an attempt to change, or people who've hurt me don't express remorse, they don't deserve to have their debt forgiven. De az én tapasztalatom az, hogyha másik, aki kárt okozott nekem, vagy fájdalmat, vagy bántott, nem mutat megbánást, vagy nem kér bocsánatot tőlem, akkor nem érdemli meg a felmentést. On the other hand, if forgiveness means not letting them live rent-free in my mind, that's another issue. Hogyha a megbocsátás alatt viszont azt értjük, hogy ki akarom tenni őket a gondolataimból és a fejemből, ahol kéretlenül tanáznak, ez egy másik kérdés. I discussed this last month. We have to know that the people who wronged us were so spiritually sick that they were incapable of doing anything other than what they were. Ezt taglaltam a múlt hónapi alkalmunkban is, hogy nagyon fontos megértenünk, vagy meglátnunk, hogy azok, akik bántottak bennünket, azok spirituálisan annyira beteg emberek, hogy nem volt
lehetőségük bármi mást tenni, mint azt, amit tettek. It's as if they were robots and their wires were crossed. Egy kicsit olyan, mint hogyha ők ilyen gépek vagy robotok lettek volna, és hát így voltak behúzalózva, ez a programjuk. And the way of doing that is to pray for them to have what we want out of life, which they cannot have because of who they are and what they've done. Ugye azt mondjuk, hogy imádkozzunk értük, hogy ő nekik is az legyen az életükben, megadasson az életükben, ami nekünk, de hát ez nem lehetséges, mert el vannak romolva, vagy hát amiatt nem lehetséges, amit tettek. They are pitiful examples of the worst a human being can be. Szánalmas példái az emberi faj legrosszabb példányainak. So I don't think we can know our part and our defects of character without going through that process of understanding that they do not even have the chance that we have to become different people. Hát szerintem nem lehetséges eljutni odáig, hogy meglássuk és megértsük a saját részünket, felfedezzük a saját jelenhibáinkat, anélkül, hogy ide el ne jutnánk, vagyis oda, hogy megértsük azt, hogy ők nekik esélyük sincs arra, amire nekünk esélyünk van, hogy megváltozzanak, hogy más emberekké váljanak. So for people who have hurt us, we may owe them no amends other than not to let anyone do that to us again, or not to let anyone do that to anyone else again. Tehát, hogy lehet, hogy azokkal kapcsolatban, akik bántottak bennünket, semmilyen más jogáltétellel nem tartozunk, csak is azzal, hogy ne engedjük, hogy más valami is elkövesse ugyanazt az ártást felénk, vagy ellenünk, vagy akárki más felé. Or not to let them live in our minds because they're still hurting us even though they're dead or they're gone. Vagy lehet, hogy az a jogáltétel lényege, hogy nem engedem, hogy tovább is ottani ezen a gondolataimban, mert ezzel árt. So I'm not sure I can help any more than that, but my email is there and I'm happy to talk more specifically. But még akkor is ott ezek a fejünkben, hogyha már elmentek, vagy meghaltak. És nem tudom, hogy ennél többet tudok-e most erről mondani, ami segíthet, de az e-mail címemet megadtam, és szívesen folytatom ezt a párbeszédet. And at steps 8 and 9 is when we really think, what harm have I done to the person? A 8.-9. lépésben ugye azt vizsgálom, hogy én mit ártottam a másiknak. And only by knowing the harm you've done, do you know what kind of amends you might owe? És hát csak akkor tudod megállapítani, hogy milyen jóváltétellel tartozó, hogyha beazonosítottad, hogy milyen kárt okoztál te a másiknak. So I'm not sure I can help any more in that respect, but I think that there's a process that has to be done to look at them as being really sick people. Nem tudom, hogy ennél többet tudok-e most hasznosat mondani, de az biztos, hogy fontos, hogy ezt a folyamatot kell végigcsinálni, hogy ilyen beteg, spirituálisan beteg emberekként tekintek rájuk. Does that help a bit? Segít ez egy picit? Okay, good. Köszönjük, az időnk az lejárt, még egy kérdés maradt, de az már így az időben nem fér bele. Okay, akkor egy pillanat, én megállítom a felvételt. So, Lawrie, thank you very much. Our time is up, so I'm gonna stop the recording and we will close our meeting. Thank you.